Tudjátok, ha valami nagyon fáj, vagy már annyira szép, hogy azt szavakkal nem lehet elmondani, akkor azt az ember zenével mondja el. A holnapot? Bármit. Bármit, aminek lennie kellene. És te tudsz úgy beszélni? De valamikor tudtam, csak elfelejtettem. Egyedül sok mindent elfelejt az ember. De ti most még tudtok. Ez egy nagy hülyeség. Én még sose beszéltem zenét. Úgy gondolod? Akkor ez mi? A kurva életben. Ez a holnap. Ez ami fütyjelő. Ez a zene, fiam. Lehet egy dal, vagy ritmus, vagy zaj, egy árva hang, egy jel. A zene az kell, hogy ne vesszük el, hogy mégse adjuk fel. Mert a jó, a rossz csak szó, olyan, ami sokszor változó. De egy ismerős hang az megmarad, már is érzed, hogy védve vagy, a dal egy biztos hely. Zene az kell, mert körülölel, és nem veszünk majd el. Ha van elég szív, az sokat segít, már úgysem adjuk fel. Köztük minden ember más, különös és sokfajta szokás. Nehogy éjjel mindenki álmodik, vagy majd nem csinál hajnalig, ebben egyformán. Van, aki csak néz, és van, aki beszél, és van, aki segít, hogyha kimerültél.